Minden harmadik magyar szívesen építene saját házat, azonban sokakat visszatart a folyamat összetettsége, valamint az, hogy nehéz megbízható kivitelezőt találni, derül ki a Wienerberger építőanyaggyártó országos reprezentatív kutatásából. Szentendréről indult, mára pedig több száz magyar képző és iparművész munkáit gyűjti egyetlen online felületre a Webgalléria. A térítésmentesen működő portál célja, hogy az alkotók könnyebben eljussanak a közönséghez, a művészet iránt érdeklődők pedig egy helyen böngészhessenek a kortárs magyar alkotások között. Augusztus 20-án Tahitótfalu méltó módon ünnepli államalapító Szent István királyt és az új kenyeret. Már várják a jelentkezőket a szüreti főzőversenyre Pócsmegyer-Surányban. Nagymaros augusztus 20-án ünnepi programsorozattal tisztelek Szent István király és az államalapítás emléke előtt. Augusztus 20-án Kisorosziban is méltó módon emlékeznek meg az államalapítás és Szent István király ünnepéről. Ünnepi programokkal idézik meg az államalapítás és Szent István király emlékét Szentendrén augusztus 20-án. Minden harmadik magyar szívesen építene saját házat, azonban sokakat visszatart a folyamat összetettsége, valamint az, hogy nehéz megbízható kivitelezőt találni, derül ki a Wienerberger építőanyaggyártó országos reprezentatív kutatásából. A felmérés szerint a sikeres építkezés legfontosabb feltételei között a válaszadók a megbízható szakemberek megtalálását, a kiszámítható és átlátható költségeket, valamint a megfelelő szakmai támogatást emelték ki. A kutatásban a résztvevők közel háromnegyede egyetértett azzal, hogy egy saját építésű otthon lehetőséget ad olyan lakókörnyezet kialakítására, amely valóban személyre szabott és hosszú távon is értéket képvisel. Ugyanakkor az építkezés legnagyobb nehézségét a bizonytalanság jelenti. A válaszadók 43%-a az építési költségek kiszámíthatatlanságát tartja jelentős problémának, 41%-uk számára a megfelelő kivitelező megtalálása okoz gondot, míg 40%-uk a magas építési és egyéb kiadásokat látja komoly akadálynak. A legnagyobb kockázatot jelentő építési szakaszként a legtöbben a kivitelező kiválasztását jelölték meg, ezt követte a finanszírozás biztosítása és a részletes költségvetés összeállítása. A válaszadók több mint ötöde szerint maga az építkezés is jelentős stresszel jár, és hasonló arányban tartják nehéznek az engedélyezési, valamint az adminisztratív ügyintézési folyamatokat. A kutatás eredményei szerint az építkezés előtt állók elsősorban olyan támogatást igényelnének, amely átláthatóbbá és tervezhetőbbé teszi a teljes folyamatot. A legtöbben részletes költségtervezést, a kivitelezés szakmai ellenőrzésének lehetőségét, valamint ellenőrzött, ajánlott kivitelezők elérhetőségét tartanák a leghasznosabb segítségnek. A válaszadók több mint egynegyede személyes szakmai konzultációt is igénybe venne még az építkezés megkezdése előtt. Szentendréről indult, mára pedig több száz magyar képző és iparművész munkáit gyűjti egyetlen online felületre a Webgalléria. A térítésmentesen működő portál célja, hogy az alkotók könnyebben eljussanak a közönséghez, a művészet iránt érdeklődők pedig egy helyen böngészhessenek a kortárs magyar alkotások között. Szentendrén született meg a Webgalléria ötlete, amely 2022 óta működik online művészeti platformként. A kezdeményezést Lukács Dávid szoftverfejlesztő indította el. Édesapja festő és szobrászművész, így már gyerekkorától közel állt hozzá a szentendrei művészeti közeg. Az eredeti elképzelés egy egyszerű honlap létrehozása volt, amelyen az édesapja és később a szentendrei ikoncsoport alkotói is bemutatkozhattak. A fejlesztés során azonban egy nagyobb országos adatbázis ötlete is megfogalmazódott. A Webgalléria ma már több mint 750 művész, több mint 11 000 műalkotását mutatja be. Az adatbázisban festmények, grafikák, szobrok és iparművészeti alkotások egyaránt megtalálhatók. A platform egyik legfontosabb sajátossága, hogy a művészek számára ingyenes. Nincs regisztrációs díj, és az oldal nem kér jutalékot az alkotások értékesítése után sem. A cél elsősorban az, hogy a művészek láthatóbbá váljanak és közvetlen kapcsolatba kerülhessenek a potenciális érdeklődőkkel.
A látogatók az alkotók saját adatlapjain keresztül ismerhetik meg a művészek munkásságát, a művek iránt érdeklődők pedig közvetlenül felvehetik velük a kapcsolatot. Ez a kiállítás szervezők és a műgyűjtők számára is új lehetőséget jelenthet. A webgaléria ugyan országos adatbázissá vált, Szentendre továbbra is fontos része a kezdeményezésnek. Az elsőként csatlakozó művészek közül sokan a városhoz kötöttek, és az Ikon csoport alkotói számára ma is külön aloldal található a portálon. A Dunakanyar többi településének alkotói előtt is nyitva áll a lehetőség a csatlakozásra. A cél, hogy a térségben élő és alkotóművészek is minél nagyobb számmal jelenjenek meg azon a közös felületen, amely mára már nem csak a szentendrei, hanem az ország különböző pontjain élő alkotókat is összekapcsolja. A portálra szakmai szűrést követően kerülhetnek fel a művészek. A jelentkezéshez önéletrajzot és legalább 10 munkát bemutató portfóliót kell benyújtani. A szakmai elbírálásban 2 művész is segíti a platform működtetőjét. A kezdeményezésnek már kézzelfogható eredményei is vannak, a webgalérián keresztül értékesítések történtek, emellett kiállítások és új szakmai kapcsolatok is létrejöttek. A platform működtetése Lukács Dávid főállása mellett szabad idejében történik. Az informatikai hátteret ő biztosítja, a művészeti szempontok kialakításában pedig alkotótársai segítenek. A webgaléria hosszabb távon nemzetközi szinten is bővíteni a kezdeményezést, egyelőre azonban a magyar képző és iparművészek bemutatása áll a középpontban. A cél egyszerű, egy olyan közös online tér létrehozása, ahol a művészek bemutatkozhatnak, a közönség pedig egy helyen fedezheti fel a magyar alkotók munkáit. A webgaléria a webgaleria.hu oldalon érhető el, ahol az érdeklődők szabadon böngészhetnek a több száz alkotó munkái között. Augusztus 20-án Tahitótfalu méltó módon ünnepli államalapító Szent István királyt és az új kenyeret. A nemzeti ünnep programjai a délelőtti istentisztelettől és szentmisétől egészen az esti vendéglátásig kínálnak tartalmas és ünnepi alkalmakat, a középpontban a közösségi emlékezéssel, a hagyományokkal és az ünnepi kultúrával. A nap 10 órakor ünnepi istentisztelettel kezdődik a református templomban, majd a katolikus templomban folytatódik a program. 10:45-kor Szent István ereklyéjét kihelyezik, ezt követi a litánia faluért, majd 11 órakor ünnepi szentmise. A délelőtti program különleges zenei eseménye Kis G. László Liszt Ferenc díjas tárogatóművész koncertje, amely a magyar történelmi és zenei hagyományokhoz is szorosan kapcsolódó hangszeren szólaltat meg ünnepi dallamokat. A déli órákban a templomkertben közös ebéd ad lehetőséget a kötetlenebb együttlétre, majd 17 órától a faluházának udvarán folytatódik az ünnepi műsor. Az új kenyeret Marton Zoltán László plébániai kormányzó áldja meg, míg Árvavölgyi Béla nagytiszteletű úr ökumenikus igehirdetést tart. Az ünnepi alkalmon köszöntőt mond dr. Sajtos Sándor polgármester, ünnepi beszédet pedig Vacó Zoltán, a Kulturális Bizottság elnöke. Az esemény részeként átadják a Tahitótfalu díszpolgára kitüntetést is. Az este 18 órakor vendéglátással folytatódik, amelyhez Molnár Réka és a szigeti muzsikusok közreműködése biztosít zenei kíséretet. A hagyományőrző és közösségi programokkal gazdagított augusztus 20-ai ünnep így egyszerre idézi meg Szent István örökségét, az új kenyér szimbolikus jelentőségét és Tahitótfalu összetartó közösségét. Már várják a jelentkezőket a szüreti főzőversenyre Pócsmegyer-Surányban. Bár a hűvösebb szeptemberi szüreti időszak még távolinak tűnhet, a felkészülést már most érdemes megkezdeni, hiszen megnyílt a jelentkezés a Pócsmegyer-Surányi Nyugdíjas Egyesület által szervezett szüreti főzőversenyre. A megmérettetésre a szeptember 19-én megrendezésre kerülő szüreti felvonulás és bálprogramjaihoz kapcsolódva kerül sor. A szervezők szeretettel várják baráti társaságok, családok és munkahelyi közösségek jelentkezését. A verseny különlegessége, hogy nincs megkötés az elkészítendő étel tekintetében, így minden csapat a saját kedvenc bográcsos receptjével nevezhet. A jelentkezési határidő augusztus 20-a, ezért érdemes időben jelezni a részvételi szándékot. A nevezéssel kapcsolatos további információ és jelentkezés Klibán Wendernél kérhető a 0620 325 1960-as telefonszámon.
A főzőverseny kiváló alkalmat kínál arra, hogy a gasztronómia, a hagyományőrzés és a közösségi élmények egy kellemes szüreti rendezvény keretében találkozzanak. Nagymaros augusztus 20-án ünnepi programsorozattal tisztelek Szent István király és az államalapítás emléke előtt. A városi ünnepség délelőtt 9 órakor szentmisével kezdődik a Szent Kereszt felmagasztalása templomban, amelyet 9 óra 45-től tiszteletadás és koszorúzás követ a Monsberger téren. A hivatalos ünnepség 10 órától a főtéren folytatódik kenyérszenteléssel, ünnepi megemlékezéssel és a városi kitüntetések átadásával. Az ünnepségen köszöntőt mond Petrovics László polgármester, az ünnepi beszédet Kosztra Gábor tartja, a műsorban pedig közreműködik Turbinszky Gibert Béla, a Magyar Állami Operaház magánénekese. Az esemény ünnepi hangulatát a Dunakanyar Fúvós Együttes, a Kittenberger Kálmán Általános Iskola német nemzetiségi tanulói, valamint a 950-es számú Szent Gellért püspök cserkés csapat közreműködése teszi teljessé. Augusztus 20-án Kisorosziban is méltó módon emlékeznek meg az államalapítás és Szent István király ünnepéről. A település ünnepi programja augusztus 20-án csütörtökön 11 órakor kezdődik a Millenáris szobornál. Az ünnepség a himnusz hangjaival veszi kezdetét, majd a Tabulatura régi zene együttes Ó Szent István című ünnepi műsora idézi meg a régi idők zenei világát, régi zenei és népzenei emlékekből válogatva. Az ünnepi gondolatokat Bruder Ildikó alpolgármester osztja meg, ezt követően pedig dr. Hatházi Antal református lelkész megáldja az új kenyeret. A hagyományos kenyérszegés az ünnepi megemlékezés egyik meghitt pillanata lesz. A rendezvény a szózat közös eléneklésével zárul, méltó keretet adva az államalapítás ünnepének és a Szent István királyra való emlékezésnek. Kisoroszi augusztus 20-ai programja a történelmi hagyomány, a zene és a közösségi ünneplés jegyében kínál tartalmas délelőtti programot. Ünnepi programokkal idézik meg az államalapítás és Szent István király emlékét Szentendrén augusztus 20-án. A nemzeti ünnep délelőttől egészen estig kínál kulturális és közösségi élményeket, a hagyományőrző rendezvényektől a zenei és folklór programokig. A nap egyik kiemelt eseménye a Szabadtéri Néprajzi Múzeumban 9 és 17 óra között zajló Kenyérlelke Fesztivál, amelyhez ezúttal az Artisan Design vásár is kapcsolódik. A fesztivál a hagyományos kenyérkultúra és a kézműves értékek világába enged betekintést, a rendezvény pedig ingyenesen látogatható. Az ünnepi városi program 18 órakor kezdődik a Városháza dísztermében. A himnusz elhangzását követően Fülöp Zsolt polgármester mond ünnepi köszöntőt, majd átadják a Szentendre újszülöttje címet és a Pro Urbe emlékérmeket. A program részeként ökumenikus új kenyérszentelésre is sor kerül, az ünnepség pedig a szózattal zárul. Az este további kulturális élményeket is tartogat. 20 órakor a Városháza udvarán a Tündérkert Bartók útjain című folklór előadás eleveníti fel Bartók Béla zenei örökségének világát. Az előadás ingyenes, részvételhez regisztráció szükséges a szentendre.jegy.hu oldalon. Ugyancsak 20 órakor kezdődik a Barlangkertben az István a király rockopera dalaiból összeállított ünnepi műsor. A produkcióban a barlang dolgozói, törzs vendégei, valamint a helyszínen rendszeresen felépő zenekarok tagjai működnek közre, sajátos közösségi hangulatot teremtve az ünnepestéjén. Szentendre augusztus 20-ai programja így a hagyományok, a városi ünnepség, a népművészet és a zene jegyében kínálnak tartalmas kikapcsolódást, méltó módon kapcsolva össze a nemzeti ünnep történelmi jelentőségét a közösségi és kulturális élményekkel.